Természetesen megint elment az eszem, és megint ott tartunk, ahol már harmadjára, vagy nem is tudom, hanyadjára, egy E36-os karosszériával, ami az, hogy itt van mögöttem a kocsi, egy karosszériaforgatón, és ismét belásom magam nyakig abba, hogy a szarból várat építsünk, pontosabban ez nem is olyan szar egyébként. Hát ez kicsit túlzás volt, de a Drift Auto mellett ebben a videóban kaptok egy csipetnyi automentős tartalmat is, ugyanis vele is voltak munkálatok, de térjünk vissza az elejéhez. Szóval, ha nem esett volna még le, elmondom, hogy ismét nem bírunk magunkkal, és újra építeni fogunk egy Drift Autót. Csak most egy kicsit átgondoltabban, mint eddig. Mindig, amikor végzek egy projekttel, valamiért beleötlik a fejembe, hogy bakker, hogyha ezzel végzek, akkor utána mi lesz, és milyen tartalmat fogok nekik csinálni a csatornára. Hát ez most is így történt, hogy nem mindent videóztam, viszont van egy tény, amiben változtatni nem tudok, és a csatorna következő projektje. Az egyik következő projektjem, most sok van, az most már itt van nálam, és egyébként most már egy pár dolgot csináltam is rajta, ami nem más, mint a Kazai motorsportos Drift Auto. Csak ezt most jobban dokumentáljuk itt videó formájában, mint az előzőt, a sárgát. Sokat nem is vártam egyébként ezzel a dologgal, hogy valamit elkezdek ezzel csinálni. Ugyanis a motorteret azt eléggé ki szeretném kopasztani, hogy jól nézzen ki, és ennek az a módja, hogy minden felesleges dolgot el kell tüntetni, hogy tűzvédelmileg is rendben legyen az autó. Ezt most kicsit másképp kezdem a karosszériát már, mint amúgy, és itt ezeket a dolgokat, amiket nem fogunk használni, ezeket szépen behegeztettem, belemezeltem, mert az ECU is bent lesz, a beömlők se fognak kelleni, mert a levegő máshonnan lesz, illetve hogy a tűzfal az teljesen zárt legyen, azért, hogy ugye tűzbiztonságügyileg rendben legyen az autó. A tornyok is meg lesznek erősítve, ugye megkapja ide tetejére a torony azt a erősítő lemezt, illetve meg is lesz merevítve a torony, ugye ide fölülre, innen át lehet hegeszteni, lehet kapni ilyen merevítőt, szóval ki lesz merevítve, meg lesz erősítve a torony mind a két oldalt, és akkor ez nagyon faszán fog kinézni. Ugye itt több lyukat azt nem fogok behegeszteni most már, mert ugye itt megy a fékpedálhoz a munkahenger, itt meg a kábelkötek fog menni a beltérbe, ezt a nagyon-nagyon nagy részt kell majd még lefalazni, és akkor lesz totálisan jó tűzvédelmileg a tűzfal, és akkor nagyjából ez a része ez meg is van, de ezt ugye legelején kellett, hogy könnyen hozzáférjek és kényelmesen el tudjak férni itt minden tekintetben. Itt most pont a rossz részt láthatjátok, a küszöbök annyira nem jók, de nem is tragikusak. A tipikus taposóvédelmi dobozolásnak a korrodációja az természetesen jelen van ennél is. Ilyen régi rossz megoldások is vannak, de itt elő van 2 ilyen luk. Tipikus kupakolás, ami el van rohadva, ezt tényleg már egyszerűen megszoktuk, illetve hátul van még neki problémája a pótkerék tálcán, de ez mondjuk teljesen tök mindegy, mert ugye el lesz vágva az autó hátulja teljesen, szóval itt ami látszik, ugye a lökös fölötti rész itt lesz elkátolva végig kerékjárati is, a nyúlványok is le lesznek vágva, és kb. idáig el fog tűnni az autó, szóval az egész pótkerék tálcán minden el fog tűnni. Szóval, ha ezt nézzük, akkor ez nem is olyan rossz az a karosszéria, mert a fele, ami szar, az ki lesz vágva. Ja igen, még itt a hátsó van, ami egy picikét szar, de amúgy ezt leszámítva nem olyan rossz a bódé. Nyilván itt lukas, ugye ez a kupola, ahol a banállengőkon megy be. Annyira motiváló saját magamnak is a pozitivitásom, bele se látok, azt se tudom mi van, de már elkönyvelem, hogy jó, hát ez nem jó. De erről egy kicsit később. De tök mindegy, mert ez az egész is ki lesz cserélve egy megerősített verzióra, ami ugye olyan, hogy nagyobb nútos is ráadásul, szóval jobban lehet majd állítani a lengőkarokat is, ugye, hogy tökéletes drift felállítást tudjunk elérni az autóval, ugyanis nem lesz gyenge, és lehet kelleni fog az, hogy tapasszuk a hátulját, de még nem lövök le semmit, hogy milyen motoros lesz. Ez majd még akkor, amikor ott tartunk, ez legyen még meglepetés. Az esetek 99%-ában nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy szeretnénk, és ezt a maradék 1%-et éljük általában meg a napjainkban, viszont most a 99% győzött. A sors, illetve a kis boxer autómentő ismét keresztbe húzta a számításainkat, és kiharcolta, hogy vele legyen foglalkozva egy picikét. Mutatom, hogy
milyen látkép van itt mellettem. Szóval így nézünk most ki, ez itt a boxi, az autómentő, és az a helyzet, hogy szegénykém egy picit oda van. Hát annyi a sztori, hogy itt vannak itt vannak a fékek. Elkezdtem cserélni a hátsó féket, mert már ideje volt, blabla, tudjátok, hogy ez elkopik ilyenek, tárcsát, betétet, minden. És észrevettem, hogy egy luk van ott a vázon, és kicsit szomorú lettem, mert elég nagy repedés és rohadás volt ott, aztán körbejártuk az egészet, és sok helyen találtunk hibát, szóval le lett véve a váz, és ez történik most, hogy javítom a vázat, amennyit tudok, mentek rajta, hogy még egy 8-10 évet adjunk ennek a váznak, és utána kapni fog egy újat, egy fiatalabb boxernek a vázát fogja megkapni, és ja, viszont addig konverzálni kell egy picit, és menteni, ami menthető, szóval ja, a jobb oldal egyébként már készen van neki, a túloldalt kell még megcsinálni, illetve a bódi alatt a nyúlványrészt kell még kijavítani, mert ugye ez volt lakatolva, a belépő meg a küszöb, viszont ezekkel a főrészekkel nem foglalkoztunk, mert nem nézett ki rosszul. 66 000 fok van, nagyon melegen van, főleg a miatában, mert itt valahogy nagyon megáll a meleg. Mindegy, a lényeg az, hogy nagyon sok szálon futnak az események jelenleg, és nagyon sok minden van, amit egyszerre csinálni kell. Itt az autómentő is épül éppen, az is projektautó, csak ugye ő többet megy és kevesebb idő van vele foglalkozva, mert nem olyan projektautó, de végül is projekt teherautó, nem? Miért ne lehetne teherautó, ami projekt teherautó, vagy értitek? Szóval mindegy, tuningolunk picikét autómentőt is. Ja, meg közben kikerült a Kivittyúk weboldalára a kisfilmünk, aminek az előzetesét már láthattátok a TikTokon, Instán, meg itt a YouTube Shortsba is. Nem tudom, mikor fog kikerülni ez a videó, de lehet, hogy még aktuális lesz ennek, szóval nagyon szépen megkérnék mindenkit, akit érdekel egy kicsit, és ez az autós közösségi téma, hogy menjen fel a Kivittyúk weboldalára és nézze meg a kisfilmünket, és hogyha esetleg tetszik és tudtok vele azonosulni, akkor szavazzatok is ránk. Nektek 3 perc, nekünk meg egy lehetőség arra, hogy előre lépjünk egyet, és nagy segítség lenne ez nekünk, szóval a linket berakom a videónak a leírásába most, a videó linkjét is, és szavazni meg a Kivittyúk weboldalán tudtok. Regisztrálni kell, ki kell keresni a videónkat, és úgy tudtok rá szavazni. Szóval mindenképp nézzétek meg, mert elég fontos üzeneteket rejt ez a kis film, és hogyha tetszik tényleg, és tudtok vele azonosulni, akkor szavazzatok ránk, és nagyon hálásan köszönjük nektek. Na de térjünk vissza a boxerhez. Egy kicsit genyó idő van, és esik az eső, ez picit meglassítja most a történéseket, viszont van mit megmutatnom nektek. Kezdjük a boxival, hát ezt úgy láthatátok utána, hogy fehér, meg lakatolom, meg ilyenek. Volt egy-két hiba a vázon, meg a belseje, és a váznak az alsó gerendája, ez nem igen volt egészséges, és ezt kellett kijavítani, ugyanis valahogy belejutott a víz, meg ilyenek, szóval 2004-es, és ugye meglátszott rajta az idő. Szóval kijavítottam a hibákat, le lett alapozva, rozsdagát alapozóval, és le lett alvázvédő, ez fontos, hogy nem rücsi, hanem alvázvédő, és most tök fasz a váz, úgyhogy hogyha tényleg tök kész vagyok vele, akkor fog kapni a belseje korantot, szépen kispriccelem, meg kiöntöm, meg mindent csinálok vele, majd hogyha ez kifejtette hatását, egy 7 vagy 2 után mondjuk ki fogom fújni szépen vigaszos üregvédővel, és akkor adtunk egy pár évet pluszba ennek a váznak, mielőtt cserélni kell, ugyanis tényleg nem túl jó, de egyáltalán nem szar, viszont egy 10 év múlva mondjuk már lehet érdemes lesz kicserélni ezt az egész vázat egy sokkal újabb gyártású boxernek a vázára, és akkor jó lesz. Ja, és ábréd, amit ugye itt van előttetek, de még nem mondtam, fekete a hátulja a boxernek, és ez nem azért van meg kicsattanta az alvázvédő oda, hanem ez azért olyan, mivel fekete lesz a teherautó. Az a helyzet ezzel, hogy nagyon-nagyon-nagyon szarállapotú volt már a design a teherautón. Ugye, hát tudjátok, itt az oldalán voltak a matricák, az autómentés, meg itt elől különösen ez volt, nagyon szar. Hát látjátok, ahol ilyen koszosat, már följött a matrica. Szóval leszettük, és hát történt egy-két helyen olyan dolog van, amúgy se szép a fenyezése. Tehát ilyenek vannak rajta, látjátok, ezt is kijavítom majd. Meg lejött a tankautóról a festék, meg ilyenek vannak, és ezen felbuzdulva döntöttük úgy, hogy lefújjuk feketére az autómentőt, és azért csak a hátulja van most így lefújva félig, mivel nem volt raktárán az a festék, amit szeretnék, csak egy pár darab, és ezért lefújtam a hátulját, hogy vissza tudjam tenni a felépítményt, és akkor igényesen ki van fújva mögötte. Nem az van, hogy itt a rács mögöttük próbálok fújogatni, mert az nem lesz igényes, nem lesz jó. Szóval lefújtok a hátulját, és amint lesz festék, addig fel tudom tenni a felépítményt, mindent, és amint van festék, be tudom fejezni a többit, szóval az egész fekete lesz. Ez egyébként ilyen metallic fekete, látjátok? Ilyen nem matt,
hanem ilyen selyemfényű, ilyen metálik, szóval ez egy ilyen haszongépjárműnek szerintem teljes mértékben jó lesz, szóval fekete automentő készül éppen minden tekintetben, ebből látok a legkevesebbet, tök kevés van, és a dizájn se lesz eltúlozva, szóval 3-4 ilyen Kazai Motorsport logó lesz itt a fehéren minimalistába, és ennyi lesz a teherautó, szóval ilyen jó fekete lesz. Szóval ezzel ennyi történik most a hátsó fékeket kicseréltem teljesen újra, tárcsabetét, elől is megvan a tárcsabetét, éppen ott ázik, amúgy tök jó, mindegy, csak kell hozzá 4 csavar, ami fogja a nyeregtartót, mert természetesen elnyalottak. Eltűntek, teljesen mindegy. A lényeg az, hogy ez a tárcsa már nem olyan tökéletes, szóval bőven megérett a cserére, és ami ezt a nyeregtartót fogja itt hátul 2 csavar, az gyárilag egyébként ilyen imbusz-szerű, és az miatt kell 4-et venni. Elég nehéz egyébként hozzájutni, szóval most várok rá egy pár napot, de hát igen, ez a tárcsa. És nem a rozsda a lényeg, mert most esőn van, hanem úgy ott a hűtőbordákban látjátok, hogy nem az igazi. Meg amit én érzek, ti nem, hogy eléggé szar hullámos mindenféle genyó, szóval megkapja ezt is, most kap gátlókat is, és meg kell csinálni a féket is, mert azért ez elég fontos. Úgyhogy a malacórú az készül éppen, úgyhogy szép fekete lesz, foglalkozunk vele kívülről is, foglalkozunk vele belülről, meg mechanikailag, műszakilag, hát sajnos néha kijár neki is, mert ő mindig csak megy, és hurcibalja nekünk ezeket a szemeteket, szóval megérdemli. Apropó szemét, itt van mellettem a főszemét most a csapatban, mert ugye szemét ranglisták vannak nálunk, és van főszemét, amivel éppen legtöbbet foglalkozunk, na most ez a drift karosszéria a főszemét. Szóval elkezdtem a lakatos munkát rajta javítani, itt már kivágtam ezt a taposóvédő doboznak a rossz részét, persze még ezt itt ki kell, csak a kedv hamar elment, a küszöbet is feltártuk, egy picikét emelési pont eltűnt, meg ilyenek, hát ezen nem kell meglepődni, ilyet már láttunk, ebben semmi olyan nincs, ami meglepő lenne. Egyébként megjegyzem, hogy ez tök szép ez a része itt, ahhoz képest, aminek szoktak lenni, vagy ahhoz képest, amilyen a kupé volt, a fekete, úgyhogy ez nem rossz. Egyébként volt már küszöbcserélve, használtak rozsdagátló alapozót, szóval nem olyan rossz ez egyébként, nem is jó, de nem is rossz, meg itt föl van nyomva, de mindegy, láttunk rosszabbat, de nem ez a része az, ami kiborító, hanem itt van a kiborító része. Hát nem ez a luka kiborító, mert oké, luk, kifoltozod. Itt is lukas, konkrétan ez fölött van a hátsülés, ez sem probléma, a bekötési pontok is, képzeljétek el, hogy arányaiban teljes mértékben jók. Ugye mondtam, ezek a hátsó lukak nem számítanak, majd le lesz vágva, szóval egész jó, viszont van egy pontja, vagyis 2, ami nagyon szar, az pedig az, ami leginkább tartja a kereket a helyén, a banán lengőkar első bekötési pontja. Hát ez olyan volt, mint a nagyon része szokott lenni ezeknek, hogy ide beletakaritották a csavart, és úgy oldották meg, hogy idehegeztették, és úgy volt fenn a banánlengőkarnak a tartó konzolja, illetve nem is az a baj, hanem hogy hozzáegeztették, hanem hogy ez olyan szinten el van rohadva, hogy konkrétan elmozdult az egész bekötési pont, szóval ez teljesen nem a helyén van. Ezek még talán, de látjátok, hogy itt így benn van a kezem, meg hát, ilyenek vannak. Igen, szóval a banánlengőkar bekötési pontjaink azok irgalmatlanul szarállapodó vannak, szóval ezt meg kell oldani. A túloldal is fényes, szóval ezzel is foglalkozni kell. Ez a 2 pontja a kocsinak, ami a legrosszabb, ezen kívül teljes mértékben jól halad. De a jó hír ebben, hogy van nekünk egy Schroth Lorántunk, ugye a Schroth garástól, és neki minden olyan szírszarja van, ami nekem kell. És ez megint bebizonyítja azt, hogy bármilyen problémával fordulhatok hozzá, ami többnyire E36, E46 karosszériában, alkatrészben, futaműben, bármiben, mert szinte mindenben tud segíteni. Ha meg nem, akkor meg megmondjátok, hogy old már meg, aztán vagy megoldja, vagy nem. Ugyanez volt igaz, ez szintén a Schroth Loritól van, ez a hátsó toronynak az erősítő lemez szettje, jó nagy alátétekkel, ez szinte kötelező jelleg, és ami új dolog, és nekem nagyon tetszik, ezek a torony erősítő, merevítő lemezkék. Nos, az a helyzet, hogy ez már berosdált, mert ugye lecsiszoltam és nem kezeltem vissza, de a felületi rozsdát ne nézzétek, ez nagyon-nagyon szép volt, mikor meghegesztettem, csak ugye leesett ez a hülye eső, és itt sajnos pont picit ráesik. Szóval ez a torony erősítő, merevítő lemez, ami kurva jól néz ki, ugye hasonlókat kapni egy interneten, egyébként kapni olyat, ami csak ezt merevíti le, kapni olyat, ami ugyanígy merevít, csak itt nincs kilézervágva, kapni olyat, ami lemerevíti ezt, és külön lemezzel itt lemerevíti ide a tornyot, de ez egyben merevít és erősít is. Jól föl lett hegesztve szakaszosan, és igazából ennyi, úgy annyi, hogy ezt, ha megveszítek a lóriéktól, föl kell húzni csavarokkal, vagyis a gátlót, ha fölhagyod, akkor oké, ha meg így nincs futómű, akkor csak húzd össze csavarokkal, és úgy vart körbe szépen. Szóval ezek a torony
erősítő merevítő lemezek kerültek most föl, amik szintén ugye a Slow-Trolley-tól vannak, és azért mondom el ennyiszer, mert tök jó minőségű és rohadt gyorsan legyártatta nekem, és egyébként nem is drága egyáltalán, szóval hogyha erősítést szeretnétek ilyet, mint ez, vagy az első tornyokat picit megerősíteni, akkor ezek rohadt jó cuccok hozzá. Nem mellesleg nagyon sokat tart és merevít és erősít, a másik fele meg az, hogy szerintem eszeveszhető jól néz ki, ad egy ilyen pro kategóriát az autónak, ha belenézel a motortől, még akkor is, hogyha street se lesz a gép, de ez most mellékes, nem az én szerencsétlen helyzetem a lényeg, hanem az, hogy ez milyen kibaszott kurva jól néz ki. Úristen, reklám, ingyen kaptad, blabla, nem. Azért mutatom meg a weboldalt nektek, mert nagyon jó cuccok vannak, és borzasztóan sokat tudnak segíteni, hogyha ilyen autót építetek, amihez kellenek ilyen cuccok. Megjegyzem, én is fizettem értük, nem ingyen kaptam, nem volt megbeszélve semmilyen együttműködés, csak gondoltam megmutatom nektek azt, ami jó, hogyha szeretnétek, ti is tudjátok ebből csemegézni, és használni azokat az alkatrészeket, amiket én. Közben elkezdtem már az áthegesztést is, hát ezek is már egy kicsit rozsdásodnak, de minden illesztést, ahol pont hegeszte van, szépen áthegesztettem. Vagyis a kocsi felén eddig, hogy merevítést adjunk a kaszninak, itt is telébe áthegesztettem, úgyhogy nem újdonság ez, ezt sokan szokták, szóval nem én vagyok a prózus, aki ezt feltalálta, de most én is alkalmazom ezen a karosszérián, és bízom benne, hogy ez ad neki merevséget, és sokkal jobb lesz, mint eddig volt. Ja, meg történt egy olyan is, hogy a beltérben, most ez eléggé ilyen illúzió, ügyileg mindjárt megszédülök, na mindegy. Szóval fölszedtünk minden kátrányt a karosszériából belül, és szerintem amúgy irgalmatlan sok kiló volt, hát egy 10-20 biztos amúgy. Nem is tudom pontosan mennyi volt, de minden kátrány feljött. A szélvédőt kell még kivágni, és ott van még 2 ilyen bitumellap, vagy kátránylap, vagy még igazából nem is tudom, még ezt tudjátok, ez a fekete szar, szóval nem szárazegeztünk, nem csináltunk semmit, egyszerűen picit meggázlámbáztuk, és egybe lejött szépen az összes szinte, szóval hát valamilyen darabokba, de olcsóbb megoldás gázlámpázni, mint a szárazék, baszkét még van, most nézem. Na legalább látjátok, hogy ez az. Erről beszéltem, meg itt is van még fönt. Na, ezt majd erre még rámegyünk. Ja, meg itt is van még fönt. Na, bazzeg, itt hazudok nektek, már mindegy, nagyjából mindegyiket felszettük. Kaszni az nem olyan rossz, nyilván nem egy amerikai, vagy angol, vagy olasz bódé, az látszik, sajnos, úgyhogy van vele dolog, nem egy hibátlan alap, de teljes mértékben mindegy, itt is volt már tákimákizva. Ebből szép beltért kell varázsolni, mert hát ez látszani fog. Lehet, hogy lesz szőnyeg elől benne, de akkor is ennek szépnek kell lennie, szóval hát így állunk jelenleg. De meg a hátfelet is ki kell vágni egyébként, mert azért, hogy utána legyen egy másik, ugyanis hátul lesz a hűtő, meg hogy annak a hűtőnek ott kell hely, meg a hűtőcsöveket kell itt szépen elvezetni, illetve a hátsó bekötési pontokat is meg fogjuk ablakolni, és megerősítjük őket X-be, meg hozzáerősítjük a toronyhoz őket, összekötjük azt is, szóval hátul is akarok egy ilyen erősítő egységet, ami ugye hát ugye úgy van a hátfal, szóval ezt meg kell majd bontani, aztán nyilván nem ezt fogom visszarakni, hanem valami szebbet, de ahogy most nézem, itt vannak a ponthegesztései, ezeket lefúrom szépen, aztán valami lesz vele, és majd kap egy újabb ilyen falazást, ugye, szabály szerint, mert lehet, hogy nem, de nyilván nem teljes mértékben papíros driftautó lesz belőle, de szeretnék szabályszerűen építeni, hogyha egyszer bármi történik, akkor ne kelljen annyi mindent módosítani, mert alapból szabályoknak megfelelően épül az autó, méretekkel, meg mindennel, meg anyagvastagsággal, meg falazással, meg minden szar, tudjátok, hogy megy ez. Itt a hátsó futóműje a főszemétnek, hát gyerekek, az a helyzet, hogy most ez viccesen fog hangzani, de ez a hátsó bölcső, az eddigi legjobb állapotú bölcső, ami itt volt nálunk E36 alatt, és felújítjuk, ennél csak szarabbakat, tehát a TDS-nek is szarabb volt, a kupénak is szarabb volt állapotra, szóval ez a legjobb állapotú. Én nagyon kevésszer látok gyári festékmaradványokat ezeken a bölcsőkön, amikor már hozzám körül ezek el szoktak tűnni róla nagy rész, szóval ez egy isteni csoda, úgyhogy szépen le lesz homokszorva, le lesz alapozva, le lesz epoxizva, aztán le lesz fényezve valamilyen színűre, illetve megkapja a poliszilenteket mindenhova ez is, aztán ez nagyon szépen fog tündökölni. Ami meg a hátsó futóműből kell, az a 2 banállengőkar, és nagyjából ennyi, mert a rugótányér se fog kelleni, mert egyberugós lesz, illetve a felső, vagyis az alsó lengőkar sem fog kelleni, mert állítható lesz ez is, meg ennek a helye is állítható lesz, ennek a helyén is. Szóval a bölcsőkkel, ami tök jó állapotú, illetve a banállengőkarra lesz szükségünk még, de ez fasza, mert tárcsás, nagy féltengely megy bele, úgyhogy ez elég fasza alap egyébként így, szóval ebből lehet építkezni. Még egy rozsdabogja, de ez hamarosan megváltozik és széppé válik, de ugye először ennek a házát kéne megcsinálni, hülye gyerek, szóval most ezzel kell majd foglalkozni.
A TDS az itt pihen, szellőztetjük éppen a motorteret, hát hogyha beleköltözik egy patkány vagy egy egér, még pluszba ráadásul a sok retek mellé. Ez arra vár, hogy elkezdjük kitakarítani, kapjon 2 új motortartóbakot, egy kormányhardit, illetve a motor, amit fel kell újítani még, arra most adagolóra várunk, illetve a porlasztókatnak a beméretésére, meg turbót kell csináltatni, szóval ez egy ilyen hosszadalmasabb folyamat, de faszva lesz egyébként ez is, mivel nem volt szar, csak kap egy felújítás, de ez itt pihen azóta, és várja azt, hogy valamit foglalkozzunk vele is, de ez egy kicsit időigényesebb dolog így a motortér ügyben, mert faszára akarjuk tartósra, úgyhogy take easy, nyugodtan, lassú víz partos alapon foglalkozunk ezzel is. Szóval minden igazából halad a maga sorrendjében, nem mondom, hogy gyorsan, valamely picit lassabban, de hát ez ilyen, hogy nem mindig sikerül gyorsan csinálni mindent, úgyhogy készülnek a dolgok, készül a driftautó is, és hogyha az elkészült, illetve ennek a készülési folyamata egy rohadt jó anyag lesz nektek, és remélem, hogy nagyon fog tetszeni nektek, mert szerintem tök jó és élvezhető anyag, amikor végre történik valami, és nem csak szerelünk, hanem használunk is úgy, ahogy azt kell.